Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. Ezzel a különleges karácsonyi epizóddal szeretnék nagyon boldog karácsonyt kívánni minden kedves nézőnek és hallgatónak. Ezt a részt az ihlette, hogy nemrég megnéztük a Reszkesetek betörőket a férjemmel, Home Alone angolul, magyarul ez a címe, Reszkesetek betörők. Minden évben megnézem ezt a filmet gyerekkorom óta, és most, hogy felnőtt vagyok, már teljesen új perspektívát kapott a film. Végig csak arra tudtam gondolni, hogy mit dolgozott Kevin apukája, hogy ennyi pénze volt. Úgyhogy nézzük, hogy mennyi pénzt költött Mr. McAllister a Reszkesetek betörőkben. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSissi. Ha szeretnéd gyakorolni a számokat magyarul, akkor a leírásban találsz üres táblázatokat, amit le lehet tölteni, és hallgatás közben be tudod írni az összegeket. Nagyon sok szám lesz ebben a részben. Na hát, kezdjük a házzal. Már biztos mindenki látta azt a mémet az interneten a McAllister házról. Ez a kétszintes 14 szobás ház egyébként most eladó $5 millió, ha valakit érdekel. A 90-es években kb. $1 millió ért ez a ház, azóta pedig 5-ször annyit. Most a házat nem fogjuk számolni, de gondoltam érdekes info. Az első dolog, amire pénzt költenek a filmben, az 10 pizza, amit vacsorára rendelnek. Ez kb. Ma is ennyibe kerül egyébként. Érdekes, hogy ez nem változott sokat, maximum, nem tudom, $2-3 több. Ez a 10 pizza $122 került, de ez nyilván semmi Kevin apukájának, mert másnap indulnak Párizsba. Mr. McAllister 11 jegyet vett turista osztályra a gyerekeknek, és 4 első osztályra a felnőtteknek. 15 repülőjegy Chicagóból Párizsba karácsonykor, az akkori árak szerint kb. $20,000, a mai árak szerint pedig kb. $60,000. Az American Airlines oldalán néztem jegyeket. Ez egyébként egy normális éves fizetés El Pasoban, de persze El Paso nem Chicago. És ez csak a repülőút. Bár nem maradtak sokat Párizsban, biztos, hogy le volt foglalva előre a szállás, amit ki kellett fizetni 15 főre, ami akkor egy 3 csillagos szállodában kb. $3,500 volt. Most kb. $8,000 lenne egy hétre karácsonykor. Van persze sokkal drágábbért is, de megnéztem a booking.com-ot, ennyiért már lehet találni, ha 3 szobával számolunk. Nem töltenek túl sok időt Párizsban, 1-2 nappal később már visszamennek Chicagóba Kevinért, és kizártnak tartom, hogy ingyen egyik napról a másikra át lehet foglalni egy járatot karácsonykor, úgyhogy ez is biztos, hogy minimum még egyszer $20,000 volt. Valahogy ki kell menni a reptérre is, úgyhogy a taxi 15 embernek kb. $200 lehetett, akkori árak szerint, oda-vissza, mai árak szerint kb. $400. Aztán Kevin tönkretette a lépcsőt a pincében, azt is biztos legalább $1,500 volt megjavítatni akkori árak szerint, ez ma kb. $5,000 lenne. Kevin szintén tönkretette Buzz polcát, bár ez valószínűleg nem pénz Mr. McAllisternek, ez akkori árak szerint kb. $50 lehetett, ma pedig 200 körül. Na, nézzük akkor, hogy összesen kb. Mennyit költött Kevin apukája az akkori árak szerint az első filmben. A. $25,000, B. $45,000, vagy C. $65,000. A helyes válasz pedig a B. kb. $45,000 költött Kevin apukája az első filmben. Ha eltaláltad, akkor gratulálok! Ez a mai árak szerint kb. $130,000. Most pedig nézzük, hogy mennyit költenek a második filmben. Több blogbejegyzést is olvastam, ami ezzel a témával foglalkozik, és mindenhol kiemelik, hogy a második filmben már csak 14 repülőjegyet vettek. Nekem ez nem tűnt fel, de úgy tűnik, egy gyerek eltűnt a 2 film között valahol, mert az első filmben 15 jegyet vettek.
Most Floridába mennek karácsonyra Chicagóból, a felnőttek megint első osztályon utaznak, a gyerekek pedig turista osztályon American Airlines-zal. Ez az akkori árak szerint kb. $5000 volt, ma ez kb. $10,000 lenne. A filmben a fiktív Villa de Dolphinben száll meg a család Floridában. Ez nem tűnik egy luxus helynek, akkori árak szerint 14 főnek kb. $1000 lehetett, egy ilyen motel-szerű hely. Ugye Kevin véletlenül New Yorkba megy, ahol becsekkol a Plaza Hotelbe, egy nagy szobát kap, ami az akkori árak szerint kb. $2000 volt egy éjszakára, úgyhogy számoljunk $4000, mert 2 éjszakát tölt ott. Mivel nem tudjuk konkrétan milyen szobát kapott, ezt nehéz megmondani, de megnéztem a Plaza Hotel oldalát, és úgy tűnik nekem, hogy $2000 per éjszaka a legolcsóbb opció. Szerintem a mai árak szerint kb. $10,000 lenne egy olyan lakosztály, amit a filmben kapott Kevin. Brutál. A szobaszervizt is boldogan használja, és itt kiderül a konkrét összeg a film végén, mert ugye az utolsó mondat a filmben Kevin apukájától az, hogy Kevin, képes voltál elnassolni majdnem $1000? Ezt hallom a fejemben, ahogy mondja. Úgyhogy tudjuk, hogy Kevin $1000 költött szobaszervizre, ami ma kb. $2000 lenne. Kevin egy játékra is költött pénzt, és elég sok festéket elhasznált New Yorkban a betörők ellen. Ezt is nehéz nagyon pontosan megmondani, de az akkori árak szerint kb. $20 volt egy doboz festék, most pedig a duplája, úgyhogy a 90-es években 12 doboz festék kb. $300 volt, most pedig 1000. Aztán, amikor a család rájön, hogy Kevin New Yorkban van, akkor veszlek 14 repjegyet Floridából New Yorkba. Ez az akkori árak szerint kb. $3000 volt, ma pedig a duplája. Aztán még egyszer ugyanennyi a hazaút, mert valahogy vissza kell menni Chicagóba, New Yorkból. Azt hiszem, beszéltünk mindenről, amire költenek a filmekben, úgyhogy nézzünk megint egy kis kvízt, hogy mit gondoltok, mennyit költött Kevin apukája a második filmben az akkori árak szerint. A. $17,000, B. $27,000, vagy C. $37,000. A helyes válasz pedig az A. $17,000 költött akkori árak szerint, és $47,000 mai árak szerint. Úgyhogy összesen kb. $60,000 költött a két filmben az akkori árak szerint, és $180,000 a mai árak szerint. És most már csak egy kérdésünk maradt, hogy mit dolgoztak Kevin szülei. Az interneten azt találtam, hogy az apukája üzletember volt, az anyukája pedig divattervező, ezért voltak próbababák a pincében. Hát úgy tűnik, elég jól ment nekik a biznisz. Na, hát ennyit mára. Tudom, hogy jó sok szám volt, de remélem, hogy érdekes volt ez a rész. Csodaszép ünnepeket és jó pihenést kívánok mindenkinek, aki ünnepli, vagy most ünnepli a karácsonyt. Ha szeretnétek támogatni a podcastot és egy karácsonyi kávét küldeni nekem, akkor a leírásban találtok linket a Ko-fi támogatói oldalamhoz. De már az is nagyon sokat segít, ha lájkoljátok a videót, kommenteltek, vagy 5 csillagot adtok Spotify-on és Facebookon. Előre is nagyon szépen köszönöm. Rafaelnek pedig nagyon szépen köszönöm a folyamatos támogatást. Ebben az évben már nem lesz több videó YouTube-on, úgyhogy 2025-ben találkozunk. Boldog karácsonyt és boldog új évet! Sziasztok!